Sziasztok! Ebben a mai, mondjuk úgy, hogy részben a Kutatók Éjszakájának a Gondoskodó Okos Otthon című, mondjuk úgy, hogy előadásának a részében arról fogok beszélni, hogy az fiatalok, időseknek, segítséggel élőknek hogyan is segíthetnek az okos otthon eszközök, az épületautomatizálási megoldások abban, hogy könnyebben, szabadabban, önállóbban tudjanak élni. Mi is itt az alapvető probléma, hogy egy lakás, egy otthon általában a kapcsolók magasságában, a különböző jelzésekben, mondjuk úgy, hogy egy átlagos felnőtthöz vannak méretezve. Ez adódik a kapcsolók dugajak magasságából, az, hogy a csengés mondjuk ugye a csöngetnek azt hanggal jelezzük, tehát hogy számos olyan pont van, amely egy átlagos felnőttre van kalibrálva, mondjuk így, és hogy ha az alapot veszük, hogy például a gyerekek hogyan boldogulnak egy ilyen lakásban, akkor nekik bizony nehézséget okozhat az, hogy mondjuk éjszaka ki tudjanak menni a WC-re. Nyilván a sötétség alapból adhat egy félelemre való okot. Hogyha felszerelünk az otthonunkban egy olyan kapcsolót, például a gyerekszobába, amihez egy vezeték nélküli kapcsolót lehet párosítani, nem is kell hozzá semmilyen okos központ, lehet kapni több gyártónak a termékét is, amit fogod a kapcsolót, felszereled a falra, a hozzáadott, mondjuk úgy, hogy felragasztható kapcsolót, ami egyébként dizájnban pont úgy néz ki, mint a normál kapcsoló. Például azt a gyerek szobájánál lentre az ő magasságába teszed föl, és ő maga tudja majd felkapcsolni, lekapcsolni a lámpát. Meglepő dolog, azt gondolná az ember, ugye, hogy hát oda ne kapcsoljuk, mert össze-vissza nyomogatják. Ugye a veszély, az alapveszély az, amit ugye a kapcsolók dugaljaknál, hogy ne legyen olyan magasságban, amiben ő bele tud nyúlni, mert veszélyes számára. Nem lép fel, hiszen ez egy elemről, működő eszközről beszélünk, ami fel van rögzítve a falra, és nagyon gyorsan hozzászoknak. Én a saját fiaimon tudom és tapasztaltam ezt a történetet. Az idősebb már 2 éves volt, vagy 3, amikor felraktuk neki ezt a kapcsolót, ő rögtön gyorsan meg is szokta, és nagyon hozzászokott. A fiatalabb viszont eleve úgy, hogy beleszületett. És természetesen, amikor elkezdett járni, akkor volt egy olyan időszak, és megtalálta a kapcsolót, látta, hogy a testvére hogyan kapcsolja, akkor ő is kapcsolgatta ezt a kapcsolót állandóan. A kapcsolónak a nagy előnye egyébként ilyen szinten ugye, hogy ki lehet kapcsolni, tehát hogy meg lehet hagyni a falon a kapcsoló funkcióját, de ha úgy van, akkor ki lehet bizonyos idő közönként kapcsolni. De ez mondjuk 1 vagy 2 hét volt, amíg így nyomogatta, és utána bármikor, amikor úgy van, odaért a szobába, a saját szobájába fel tudja kapcsolni, le tudja kapcsolni a lámpát, és ezt a kapcsolót idővel el lehet távolítani, hogyha megnő akkorára, ugye, hogy ő ezt már tudja a normál kapcsolóról is kapcsolni. Vagy át lehet helyezni az ágy mellé, ugye, ami megint egy nagyon jó pont, hogy nem kell kiszállni az ágyból, hanem onnan meg tudja nyomni az ember a gombot. És ha már az ágyat említettem, és ugye itt a gyerekektől indultunk, de hogyha valaki ágyban fekvő beteg, nem feltétlenül szükséges hosszú távon vagy komolyabb betegségben szenvedni, csak valamiért ágyba fekvő beteg az ember, akkor ugye nehéz elmászni a kapcsolóig. Ezek a megoldások tökéletesek lehetnek, akár csak, ha nem is ragasztjuk fel, csak letesszük mondjuk egy éjjeli szekrényre, és onnan tudjuk kapcsolni a szoba lámpáját, akkor ez egy kényelmi megoldást ad. Ezek a kapcsolók, mivel nem csak a lámpát tudjuk vele kapcsolni, hanem jelzést is tudunk adni vele, tehát bármilyen jelzést, akár egy pánikjelzésre alkalmas, hogyha az ember úgy érzi, hogy elesett, vagy valami veszély fenyegeti, akkor tud vele jelezni. Ez is hasonlóképpen működhet, tehát egy hagyományos működés, az egyszer megnyomom, felkapcsol, lekapcsol a lámpa, oda-vissza, de mondjuk, ha megnyomom 4-szer egymás után gyorsan, akkor mondjuk az jelenthet az, hogy most segítségre van szükségem. És akkor már is át tudok térni az időskorúakra, vagy a segítsége élőkkel, hogy nem kell folyamatosan megfigyelést végezni, hiszen tud jelezni, hogyha szükséges, tudja kapcsolni, állítani azokat a funkciókat a saját környezetében elérhető módon,
ami szükséges, illetve lehetőség van természetesen dinamikusan változtatni ezeket a megoldásokat, tehát hangolni, finom hangolni, utólag anélkül, hogy bármit meg kellene bontani, és hozzá kellene nyúlni. A legegyszerűbb módszer megint csak a nyomógomb mellé, amit lehet alkalmazni, mondjuk egy okos dugaj. Hogy ilyen okos dugajbetétet berakunk egy ajzatba, megint csak még mindig nem járunk ott, hogy bármilyen okos központtal automatizáltunk volna. Valamit szimplán egyelőre még mindig csak távirányításról beszélünk, de olyan távirányításról, ami testre szabható, tehát ahol be lehet állítani funkciókat, és akkor a dugajba bedugunk egy világító testet, vagy bármilyen rádiót, vagy bármilyen eszközt, amit éppen szeretnénk kapcsolni vele, és hogyha ez a készülék áram hatására, tehát hogyha bedugjuk a konnektorba, akkor elindul, nem kell külön gombot nyomogatni rajta, akkor ezt egy bekapcsolásra használhatjuk. De már hogyha a gondoskodó otthonról beszéltem, akkor ki kell térnem arra is, hogy a leghasznosabb funkciója a gondoskodó otthonnak az, hogy úgy tudjuk biztosítani a kényelmet, illetve az akadálymentességet az otthonunkba, hogy ez nem kell külön kamerákat üzembe helyeznünk, ha nem szeretnénk, hanem az otthonunk kvázi tud felügyelni, gondoskodni, mondjuk úgy, hogy a rutinszerű cselekvések alapján látja, hogy mi történik. Tehát, hogyha egy közlekedőben mondjuk felkapcsolódik egy lámpa, és mondjuk úgy, hogy a szokása az illetőnek az, hogy este elmegy vécére, visszajön a szobájába, és tehát a hálószoba és a fürdőszoba között mondjuk a közlekedőben marad sokáig valamiért éjszaka, akkor ezt először vehetjük egy olyan jelnek, amit érdemes ellenőrizni. Ilyenkor megteheti mondjuk az otthonunk, hogy ezt valamilyen jelzéssel, vizuális vagy hangjelzéssel jelzi, hogy azt vette észre, hogy valami baj van, jelezzük, hogy baj van-e vagy sem, és hogyha nem érkezik visszajelzés, megerősítés, akkor tudja riasztani a családtagokat, vagy éppen a gondozókat ilyen szinten. Tehát nem azt érzi az ember, hogy 0-24-ben felügyelve van és megfigyelve van, de mégis ott van a lehetőség, akár egy ilyen tényleg csendes szénmonoxid riasztás, ahol nem visítani kezd el, mert esetleg megijeszti az illetőt, hanem mondjuk egy emberi hang bemondja, hogy most kérjük, hagyja el a lakását, és jönnek és ellenőrzik a szerelők a dolgokat, mert valami elromolhatott a lakásban. Tehát, hogy egy olyan módot tud választani először, ami kevésbé zavaró, viszont nyilván, ha nem történik akció erre a felhívásra, akkor tud cselekedni, és megadja a lehetőséget arra, hogy beavatkozzanak kívülről is, és tényleg jöhessenek a gondozók, szerettek és tudjanak segíteni, hogy szükséges. Minden esetben ilyenkor ugye az a legfontosabb, hogy mint egyébként az okos otthonban általában, hogy a benne lakónak az igényeire legyen testre szabva. Tehát olyan funkciók legyenek benne, amit ő úgy gondol, hogy hasznos. Tehát, hogyha én annak látom szükségességét, hogy minden szobába a lámpa, a hagyományos lámpa, amiben belettekerek egy okos izzót például, és akkor az okos izzó nem csak világítani tud, ugye, hanem mondjuk egy színjelzéssel, villogással tudja felhívni a figyelmemet valamire. Például egy nyitásérzékelőt kapcsolok hozzá, és akkor rögtön tudom, hogy nyílt a bejárati ajtó, mondjuk, hogyha nem hallom, vagy a csöngetésre megint tud jelzést küldeni, és nem szükséges, hogy csak egy helységbe, vagy mondjuk abban a helységbe fog villogni a lámpa, ahol a mozgásérzékelő azt érzékelt, hogy mozgás van, hogy csak ott történjen meg ez a jelzés. Tehát számos olyan lehetőségünk van, amit ezt így alkalmazni tudunk. Hogyha beszélünk angolul, franciául, spanyolul, olaszul, tehát mondjuk azokon a nyelveken, amelyekkel mondjuk egy hangasszisztens képes kommunikálni, akkor megint egy nagy lépést tudunk előre lépni, mert a hangasszisztens segítségével viszont rengeteg mindent tudunk elérni, és viszonylag könnyen tudunk velük kommunikálni, illetve ezeknek a hangasszisztenseknek vannak már vizuális felületeik,
amin keresztül megint csak lehet akár gesztusvezérléssel is hasonlókkal jelzéseket adni nekik. Tehát egy gondoskodó otthon igazából egy olyan okos otthon, amely azon kívül, hogy mondjuk úgy, hogy az általános okos otthon funkciókat ellátja, tud olyan mondjuk úgy, hogy életvédelmi vagy megóvási funkciókat biztosítani, amelyek nyilván ugyanezekkel az eszközökkel, tehát hogy nem kell arra gondolni, hogy más egyéb extra eszközt szükséges feltétlenül beépíteni, hanem ugyanezekkel az egyszerű okos otthon eszközökkel már el lehet érni, és nem szükséges milliókat belefektetni egy ilyen jellegű lakásba, mert ezekkel is meg lehet oldani ezeket a lépéseket, mert testre lehet szabni, kényelmessé lehet alakítani az otthonban való élést. Úgyhogy erről szerettem volna nektek beszélni itt ebben a rövid, nem is tudom, minek nevezem, előadásban, mondjuk így. És hogyha érdekel benneteket a téma, akkor akár egy kutatók éjszakái workshopra, előtte vagy utána, mert utána is vannak ilyen jellegű workshopok, vagy előadások anyagait szedtük össze, úgyhogy azokat is nézzétek meg, és ha kérdésetek van, akkor keressetek nyugodtan. Sziasztok!